Na cső, Adrosz vagyok, és a Lost Soul Aside-ról fogok beszélni. Na szóval, én ezt végig is vittem ezt a játékot, és PS5-ön vittem végig, tehát úgy fogok róla beszélni, nem csak 1 óra játékidő után. És hát miről is szól ez a játék, röviden? Tehát, főszereplőnk Kaiser, akinek igencsak hasonlít a neve egy sörmárkához. Neki a húgának elrabolták a lelkét, és ahhoz, hogy megmentse, vissza kell szerezni a lelkét, meg amúgy rengeteg embernek is elrabolták a lelkét, és lényegében, mint kiderül, az egész világot meg kell mentse ehhez. Na most, ehhez társulnak hozzánk emberek, meg a egyik legfontosabb karakter, egy ilyen kék kristály sárkány, akinek nem jut eszembe a neve, de ő lényegében az ő erejével fogjuk ezt megkísérelni, ezt a célt. Így ennyi röviden. Kezdjük is így a pozitívumokkal. Mi az, ami tetszett a játékban? Szóval a harc az úgy egész élvezetes volt benne, szerintem. Így ezeket a kombókat, amiket folyamatosan fejlesztesz, vagy hát a pontokért beváltasz, azok úgy a harc közben iszonyat szórakoztatók, tornádokat lősz ki magadból, meg villámokat, szóval iszonyat pörgős és élvezetes tud lenni. Szóval ha valaki meg akarja venni ezt a játékot, akkor mindenképp azt ajánlom, hogy akkor a harc miatt vegye meg, mert amúgy sajnos itt spoiler alert, hát minden más egy kicsit azért gagyi ebben a játékban, de majd erre kitérek. Nézzük a következő pozitívumot, a bosszok, hát ez is a harc része. Ugye a bosszok amúgy egész ötletesek, meg látványosak voltak, mert néha-néha ismétlődtek, és ez végül is egy negatívum, hogy ismétlődnek így bosszok, meg még az a vele való negatívum, hogy elég kevés időt adott a boss harcok közben ilyen puzzle-ökre, mert hát voltak ilyenek, hogy jaj, most akkor le kell ütni kristályokat, és akkor jaj, akkor ezt most meg kell csinálni gyorsan. És akkor van rá mit tudom én, 20 másodperced, és hát volt olyan, hogy igazából lent a földön kerestem, aztán kiderült, hogy fent van a levegőben, aztán cseszhettem a nem tudom 10 óra ütlegelést, és kezdhettem előről, tehát van ilyen ebben a játékban, de hát nyilván ez igazából az én bénaságom is. És mondom, egyébként a harc az úgy rendben van, szórakoztató, pörgős, iszonyat jó érzés tud lenni, ha összejönnek a kombók. Úgyhogy van amúgy 4 kardféle, mind a 4-jel egész változatos maga a harc. Úgyhogy ez mindenképp jó dolog. Mi van még? A zene amúgy nekem tetszett, de ez is egyben pozitív és negatív, mert a zene ugyan önmagában nagyon jó volt, viszont szerintem a zenével okosan kéne bánni a játékokban, tehát el kéne érni, hogy a zene az egy ilyen hatásvadász eleme legyen a játékoknak, és itt valahogy olyan érzésem volt, hogy így, ha bár jó a zeneanyag, de nem mindig jókor tették az be, tehát így beleszürkült a játékba néha, tehát most mire gondolok? Tehát például amikor így, na jó, most akkor itt van a végső harc, na most akkor elindulunk, jó, és oda kellett volna egy ilyen, szóval egy ilyen óriási menő, mit tudom én, zene, hogy akkor most megindulunk, itt társakkal összenézünk, és akkor na gyerünk. Na, de ezeket valahogy ez a játék így nem kezelte jól szerintem, de mondom, hogy maga a zene az így hangulatossá tette a játékot. Na, de az a helyzet, hogy a pozitívumoknak itt most vége is van, úgyhogy térjünk rá itt a negatívumokra. Szóval negatívumok. A első, amit felírtam, a teljesítmény, tehát a játék. Én egyébként pár patch után nyomtam végig, szóval itt én még egy szerencsésebb helyzetben voltam, mint azok, akik egyből megvették, de még nekem is iszonyat gyenge volt a teljesítmény a játéknak.
Tehát az első percben már azt fogod kérdezni, hogy úristen, hát ez hogy néz ki? Meg mi ez? Tehát gagyi. Gagyi az a jelző, ami így a játékot jellemzi, és hát tényleg gyenge a grafika, még a beállításokban sincs minden elérhetővé téve, sok a bugos a játék, szóval összességében gagyi. Nekem volt olyan, hogy boss harc közben a boss az így eltűnt, és nem bírtam tovább menni. Tehát be voltam zárva a boss arénába, a boss az eltűnt, aztán hello, szia, tölthettem be újra a save game-et. Ja, nagyon fontos, hogy ha arra vetemettek, hogy játszatok ezzel a játékkal, minden egyes checkpointnál mentsétek le, mert mondom, nekem 2-szer vagy 3-szor is volt ilyen boss fightban, hogy egyszerűen beintett nekem a játék, hogy akkor kapjam be, és kezdtem előről. Mondom, ez rettenetesen idegesítő tud lenni, meg egy olyan játéknál, aminél az árazása $60, azt hiszem, tehát ilyen 26 000-ért árulják egyébként itthon, de rengeteg, és ezért cserébe 2025-ben egy ilyen bugos foshalmazt kapsz, hát ez enyhén szólva idegesítő, de hát lehet még így is jó egy játék, de sajnos a többi elemese igazán jó, mint például a story. Tehát a story az annyira fajék egyszerű, hogy valami elképesztő, hogy képesek voltak. Ez a tipikus, aki már játszott videójátékokkal, már legalább 100 játékban látta ezt. Egyrészt már ez is egy ilyen visszatérő dolog, hogy akkor van veled egy ilyen valami, amivel folyamatosan beszélni tudsz. Na most ez ebben a játékban ez a sárkány, és ezt lehet jól kezelni, hogyha jó a dialógus. Tehát mit tudom én, mondjuk így szivatják egymást, vagy jó a humor, vagy bármi, ahogy beszélnek a sztoriról, ez így jól tud működni. Nézzétek meg például a God of War-ban milyen jó kis dialógusok voltak, és hát itt nem, itt a humor is gyenge volt, itt engem alapból idegesített ez a sárkány, hogy ott, ja, eszembe jutott a neve közben, Lord Arena ez a neve, Lord Arena. Még a neve is idegesített, de az, hogy ott körülöttem kering, mint gólyafos a levegőben, hát az még jobban, de lehet, hogy ezzel csak én voltam így, nem tudom, a játék végéig én folyamatosan ott voltam hogy a fejemben, hogy de idegesítő, hogy ott kering körülöttem. Na mindegy, a sztorira visszatérve, mondom, hát nem tudok sok. Tehát ezzel kapcsolatban így spoilerezni se lehet. Tehát, hogy annyira gyenge, annyira kiszámítható, annyira egyszerű. Ha még ilyen gyenge is a sztori, akkor még megmenthetni az egészet ugye a karakterek, meg a dialógusok. Ugye a dialógusokra már mondtam, hogy nagyon gyenge. Hát a karakterekről meg annyit, hogy igazából ők se túl érdekesek. Így dumálhatsz velük, meg tudod, szinte azt hiszem mindegyiknek van valami háttérsztoria, de nem túl izgalmas egyik se. De egyszerűen nem működik annyira ez a kémia a beszélgetésben. Így gyenge az egész, tényleg. Egyszerűen maga én azt jegyeztem még meg, hogy a reakcióik a bizonyos szituációkra, például a főszereplőnek is, meg mindenkinek ez az ilyen, jó, akkor most ez volt. Így vége a jelenetnek, és tehát, hogy így semmi érzés nem vált ki a játékosból. Aztán jó, oké, ezt is megcsináltam, jó, akkor azt is arra megyek, jó, akkor ezt is legyőzöm, jó, akkor remélem nem lesz bug, de lesz. Szóval ezt se kezelte jól a játék. Mi van még, amit rettenetesen rüheltem ebben a játékban, talán a legnehezebb része, az a platforming, tehát a ugra-bugra, tehát úgy gondolták, hogy ez egy jó ötlet ebben a játékban, ahol semmi nem működik normálisan, maximum a harc, hogy te ott ilyen lézerek közt ugrabugrálj, hát meg eltűnik a talaj a lábad alól, meg ilyenek, és itt a karakter nem bír egyszerűen normálisan mozogni, és akkor ilyet várnak el tőle. Nevetségesen gyenge, szar, gagyi, nem tudok tényleg jó jelzőket adni ezekre a pontokra.
meg alapból a pálya is olyan, hogy csomószor volt, hogy tehát ugyanúgy nézett ki, az, ha jobbra néztem, mintha balra, ezt néha vissza kellett menni, vagy elnézelődtem valamerre, és egyszerűen nem találtam, hogy itt most, basszus, itt most már voltam, vagy most arra, vagy erre, vagy mi van. És hát lehet, hogy én vagyok a térkép hülye, de hogy így nem mindig mutatja amúgy a játék, hogy merre kell menni, és hogyha így elcsatangolsz, akkor néha így eltévedsz, vagy legalábbis én igen. Ezt is így számomra negatív volt, hogy így a pályák azok így nem nagyon működtek nekem, de egyébként nagyon csőjáték az egész. Van egyébként benne ilyen challenge, tehát ezt így külön meg kell találni, tehát ezek amiket nehéz megtalálni, de ezeket így nyomhatod, ez abból áll, hogy mindenféle ellenfelet odarak neked, és akkor kapsz cserébe dolgokat, így nem éreztem a késztetést, tehát az egész játék olyan, hogy harcolsz ezerrel, nem feltétlenül éreztem azt, hogy itt most nekem még több harc kell a jutalmakról, meg annyit, hogy amúgy se túl nehéz az egész. Úgy egyébként a játék igyekszik még könnyebbé is tenni az egészet, tehát olyan gyűrűket, ahogy a játék így a trinketeket ad neked, hogyha mondjuk meghalsz, akkor gyakorlatilag easy módba átválthatsz. Tehát az, hogy kevesebbet sebeznek rajta, te meg többet sebzel, ilyenek vannak, és gyanítom, hogy azok, akik csináltak erről videót és gyorsan végigvitték, azok ezeket használták, mert nekem egyébként 25 óra volt végigvinni a játékot, úgyhogy én nem is értem, mert például a challenge-eket nem csináltam meg, úgy én végigmentem az egészen pár halállal, szóval mondom, lehet, hogy nekem elhúzódtak a harcok, mert én a lehető legnehezebbé próbáltam tenni magamnak, tehát nem tettem be ezeket a könnyítő dolgokat. Így ennyi a negatívumokról, észrevételeim a játékról, amik úgy voltak, hát mondom így az összességében így egy az, hogy mindig felidegesített valami, aztán megint elkezdtem így élvezni, mert hogy hú, de jó volt ez a harc, aztán hogy megint felidegesített valami, leestem, akkor újra kellett ott azt a részt kezdeni, miután már 20, nem tudom, platformra felugrottam, meg ilyenek, és így nem éreztem a dolgot, nem éreztem, hogy érdekelnek a karakterek. Az egész történet az olyan kiszámítható volt, mondom, hogy így nem húzott be a játék, hogy hú, most aztán nagyon, nagyon érdekel, hogy mi lesz ebből. Nem érdekelt, hogy mi lesz ebből, tudtam, hogy mi lesz ebből, és hát gyenge lett, és mondom ezt, hogy idegesítő dialógusok, meg platforming, ez nálam így nagyon lehúzta a játék élvezetet. Mondom, úgy összességében ennyi, összegezzünk így erről a játékról. Hát, ez egy csalódást keltő, túlárazott mid-game, lehet szeretni, amúgy ezt nagyon nehezemre esik kimondani, de ez egy szerethető játék, de mondom, ezért az árért nem ajánlom, leárazva maximum. Hát összegezve ez az a játék, ami ha bekerül egy PS Plus-ba, akkor szívesen végigviszem, de ez, hogy ennyibe kerül, és ezt a fost megkapod, az így szerintem ez nagyon kritikán aluli. Úgyhogy ennyi a játékról, köszönöm a figyelmet, aztán jó szórakozást hozzá annak, aki érdekel, vagy kedvet kapott ezután a eléggé negatív hangú kritika után. Úgyhogy cső!